62. Zsoltárból, a 6. vers a Szentírásból így szól hozzánk. Csak Istennél csendesül el lelkem, tőle kapok reménységet. A 4 adventi gyertya a hitről, a reményről, az örömről és a szeretetről szól. És ha jól belegondolunk, akkor ez mind ott van mélyen, a lelkünk mélyén, mint egy soha el nem múló és soha el nem lankadó vágyakozás, várakozás. Főképpen a szeretetre, az örömre, de a reményre és a hitre is ugyanúgy. Ezen a második adventi vasárnapon a remény üzenete szól hozzánk, a zsoltáros nyomán. A reménynek a gyertyáját fogjuk meggyújtani, és a remény az, amely most arra hív bennünket, hogy egy kicsit elmélkedjünk ezen. A zsoltáros azt mondja, hogy csak Istennél csendesül el az én lelkem, tőle kapok reménységet. Bizonyára az itt jelenlévők közül sokan szokták mondani a reményre vonatkozóan, hogy a remény hal meg utoljára. Olyan érdekes ez a mondat, olyan titokzatos. De ott van benne, elrejtve ebben a mondatban, hogy a remény az, amely nem akar soha elmúlni. A remény az, amely mindig a jóra vár. Arra a jóra, amely átmelegíti a szívünket, lelkünket. Arra a jóra, amely betölti azt a legmélyebb vágyakozást bennünk, ami mindig is ott van, mint parázs, hogy égjen és lobogjon, vagy ott van bennünk és szeretne kivirágozni. A remény mindig a jóra vágyik. A jóra, hogy átvezessen bennünket ezen az életen, át egészen a túlsó partig, és addig is erőt adjon nekünk a küzdelmekhez, a kitartáshoz, és az erőpróbához, amit sokan, sokszor és sokféleképpen átélünk. A remény az eredeti szó jelentés tartalma szerint olyasmit jelent, hogy egy bizalomteljes várakozás. Egy bizalomteljes várakozás a jóra. Arra a jóra, amely nem akar bennünk ellankadni, amely mindig ott van a lelkünk mélyén, mint várakozás. De fölmerül a kérdés bennünk, hogy de mi az a jó? Mi azt gondoljuk, mi emberek, hogy tudjuk, hogy mi az a jó. És szétnézünk magunk körül a világban, és látjuk, hogy mások is azt gondolják, hogy az a jó, és megyünk egymás után, és nem gondolunk arra, hogy egyáltalán nem biztos, hogy az a jó, ahogy mi úgy gondoljuk. Engem megdöbbent manapság a relativizmusnak az a gondolkodásmódja, ami ma van a világban, hogy mindenki jobban tudja. Mindenki jobban tudja, hogy mi a jó. Megmondom őszintén, testvérek itt a téren, én nem tudom, hogy mi a jó. Én azáltal tudom, hogy mi a jó, persze, hogy sejtjük a lelkünk mélyén, de igazából úgy tudjuk, és azáltal, hogy mi a jó, mert Isten ezt megmutatta nekünk, éppen azáltal, hogy az abszolút jót küldte el ebbe a világba, Jézus Krisztust, az ő egyszülött fiát, aki nem beszélt a reményről, de aki maga volt az élő remény. És Jézus azért jött el a földi világunkba, hogy bennünket megmentsen, megsegítsen és megszabadítson, hogy elvezessen bennünket az igazi életre, hogy megmutassa nekünk, mi az igazi szabadság, mi az igazi öröm és mi az igazi boldogság, hogy átformálja a szívünket, hogy megtanuljunk szeretni igazán Krisztus Jézus módján ezen a földön, hogy elvezessen bennünket az embertől a krisztusi stílusú vagy típusú emberig. Jézus azért jött el és azért született meg ezen a földön, hogy utat mutasson nekünk. Azért jött el, hogy megszülessen bennünk, és azért támad fel húsvétkor, hogy bennünk feltámadjon a Jézus Krisztus. Mi azt gondoljuk, hogy tudjuk, hogy mi az a jó. Jézus hozta el igazán azt az örök jót, amire nekünk szükségünk van. Mondok egy példát. Karácsonykor azt gondoljuk, hogy az a jó, hogyha tárgyakban fejezzük ki a szeretetünket egymás felé. Ez a tárgyasult szeretet világa, amelyben most élünk. És valahol a lelkünk mélyén érezzük és tudjuk, hogy nem jól van ez így. És a fogyasztói világ, az üzleti világ persze szereti ezt, és jó néven veszi, és utazik erre.
Mi azt gondoljuk, hogy ha karácsonykor nagyon jókat eszünk, iszunk, és minél többet, akkor az nekünk milyen nagyon jó. És persze jó, ez jó, és a jó társaság is jó. De igazából a lelkünk mélyén tudjuk, hogy nem erről szól a karácsony. Mi azt gondoljuk, hogy ha minél több fény és csillogás vesz körül bennünket karácsonykor, akkor minél több élményben van részünk, és az élmény az örömet és boldogságot jelent nekünk. Nem ezzel van a probléma. Legyenek szép élmények, fények, én nagyon szeretem ezeket a fényeket. Legyenek jó kaják, étel, ital, társaság, szeretteinkkel együtt fehér asztalnál, és legyenek tárgyak a gyerekeknek, ajándékok a felnőtteknek. Ez ha a helyén van, akkor ezzel nincs semmi gond. De ezt a karácsonyt, amit manapság élünk az utóbbi években, ezt mi csináljuk? És amit Isten készített számunkra Jézus Krisztus által, azt ő hozta el, azt ő készítette el. És ez arra hív bennünket, hogy figyeljünk arra a Jézusra, aki értünk jött el karácsonykor. Aki értünk született meg, és értünk támad fel. Arra hív bennünket ez a karácsonyi készülődés, hogy a sok vízszintes nyüzsgés mellett vagy helyett próbáljunk meg egy kicsit a lelkünk mélyebb felé figyelni, vagy felfelé, a Jóisten felé, mert erre van igazán szükségünk. Pontosan arra van szükségünk, testvérek, amit Jézus hozott. Arra a szabadságra, amelyre ő vezet el bennünket, mert vannak olyan célok és tervek, amelyek szerint milyen jó lenne, ha az ember irányíthatóvá válna. Vagy vannak olyan elképzelések, hogy megfélemlítsenek bennünket. És az utóbbi időben, akár ma is ezt láthatjuk. Irányíthatóvá tenni az embert, megfélemlíteni. Nem. Krisztusban nekünk szabadságunk van. Bennünket nem lehet megfélemlíteni, és nem lehet irányíthatóvá tenni. Jézus Krisztus bátorságot és erőt ad arra, hogy kiálljunk a felismert igazságok mellett. Jézus megszabadít és felszabadít, megszabadít a rossztól, és felszabadít az igazi Jézusi típusú életre.